Hogy a zene határtalan, az a jubileumi 10. évadban minden szempontból igaz. A virtuózok idén külön válogatást tartott a határon túli versenyzőknek, akik szép számban jelentkeztek a Vajdaságból, a Felvidékről, Erdélyből és Kárpátaljáról is. Közülük végül 20 fiatalt választott ki az előzsűri. Ők meghívást kaptak Budapestre, ahol egy mesterkurzuson is részt vehettek a Tóth Aladár zeneiskolában. Notte e giorno faticar, per chi noi la sa gradir, piova e vento sopportar, mangiar male mai dormir. Nekem mindig is nagyon fontos volt a határon kívüliek magyarsága, úgyhogy én nagyon örülök annak, hogy a virtuózok ebben foglalkozik, és megszervezik azt, hogy a Kárpát-medencébe élő magyarok is jöjjenek erre a versenyre. Kránko Anna vagyok, 12 éves, és Magyar Kanizsáról, Vajdaságból jöttem. Bakó Petra vagyok, Kárpátaljáról érkeztem, és cselló a hangszerem. Fazakas Tamás vagyok, és nem reggeliztem ma. Engedd le, így van, ami nagyon fontos, és akkor menjünk, jó? És érezzük rajtad a szerelmet. Bíró Ágnes vagyok, 10 éves, Kárpátaljából érkeztem. Stankov Krisztina vagyok, Vajdaságból jöttem, Törökanizsán élek. Pallagi Fanni vagyok, a Kaszonyi Művészeti Iskola növendéke. Mit mondtunk, hogy a madárnak a súlya az milyen? Könnyed. Na most képzeld, hogy a karod a madár. Az nagyon fontos, hogy egy növendék, főleg egy tehetséges növendék többféle véleményt halljon, hogy ki tudja alakítani a saját önálló véleményét. A különböző megfogalmazásokból előbb-utóbb valahol középen el kell találni, hogy mi az, amit én innen fogadok el, mi az, amit a másiktól, és ennek az elegye lesz az, ami az enyém. Ott is. Az jó, kíván, nagyon jó. Nagy Máté vagyok, Szatmárnémetiből jöttem. Bakota Áron vagyok, Szabadkáról érkeztem. Mielőtt beléptem volna a mesterkurzusra, egy kicsit izgultam, de Ácsné Szili Éva tanárnő egy napsugár tulajdonképpen, és erőt adott. Hallgass meg! Mit hallottál? Vannak hangok, amiket eljátszasz, vannak hangok, amiket lenyeltél. Holott pontosan az a lényeg, hogy itt, amikor a vonó felső felére mész, akkor kiengeded a tapadást. Csak azt a technikai ötletet szabad mondani, amit biztos vagyok benne, hogy meg tud valósítani, tehát hogy sikerélménye lesz, és csak olyan zenei instrukciót adni, amelyekből biztos vagyok, hogy meg tudja valósítani. Tehát nem nagyokat, hanem nagyon pici, apró lépésekkel. Nagyon jó volt. El nem tudom mondani, hogy mennyi sok jó dolgot tanultam. Van olyan, amikor egy picit elszaladsz előre, nem várod meg az ütemeket. Nagyon nyitottak, nagyon kíváncsiak, aranyosak, befogadók. Volt köztük olyan, aki egészen megdöbbentő módon tudott reagálni. Igen, tehát hogy ez például ne él hamar. Csalkvári Bence vagyok, 13 éves, és Iposságról érkeztem, Felvidékről. Seres Leila vagyok, és Kárpátaljáról, Beregszázról jöttem. Gondoltam, hogy megpróbálom ezt a versenyt, mivel nagyon megtetszett nekem, mivel a tévékben is láttam sokszor, és nagyon örülök, hogy itt lehetek most, tényleg. A kurzusokat egy meghallgatás követte, ahol a mesterkurzusokat is tartó szakemberek előtt léphettek színpadra a határon túli versenyzők. Ácsné Szili Éva, Eckhard Gábor, Bátor Tamás, Dracsai Ákos és Kohán István döntöttek végül arról, hogy ki lesz az a 3 versenyző, aki bejut a virtuózok magyar elődöntőjének mezőnyébe. Nagyszerű volt ez az előadásod, és engem az lenyűgöz, hogy mennyire fantasztikus az, hogy te ezeket a pianisztikus képességeidet, a kifejezés és a zene szolgálatába tudod állítani. És hogy nem egy öncélú virtuozitást hall itt az ember, hanem a drámaiság közepében vezetsz be bennünket a művészeteddel.
egészen különleges trombita hangod van. Nekem szívbe markoló, ugye Kárpátaljáról, Beregszászról jöttek, hogy szerintem mi el se tudjuk képzelni, hogy ők most hogy élnek ott kint. Már eleve a békeidőben is vannak bajok, de most, hogy háború van, szinte hihetetlen, hogy ezek a gyerekek honnan veszik ezt az erőt és energiát, és hogy ilyen szinten tudnak játszani a hangszerükön. Szóval nekem ez, majdnem elsírtam magam. Na gyere! Figyelj! Az előbb már... Legyen olyan, mintha, tudod, milyen érzésed legyen, mintha settenkednél valahova, és be akarták kukucskálni. Szülek Dániel Miklós vagyok, 11 éves. Kárpátaljáról érkeztem, Mezőkaszonyból. Dánielnek voltam korábban a trombita tanára, és a bátyja vagyok. Jelenleg Nyírbátorban élek. Kárpátaljáról elköltöztem Magyarország területére, és onnantól kezdve a volt tanáromnak, Babá István igazgató úrnak szárnyai alá bíztuk Dánielt, és most jelenleg ő a tanára. Sajnos most ő nem tudott velünk tartani, a határon nem engedték át, és ezért most én vagyok itt a beugró. A beugró, szülő, kísérő, testvér, minden. Egy hős vagy. Mondhatjuk úgy is. Sajnos a távolság miatt éves szinten nagyon keveset tudunk találkozni, de minden találkozás egy ajándék. Nagyon tehetséges fiú vagy. Gratulálok a tanárodnak is. Fellépés előtt próbáltam bíztatni, és leginkább megnyugtatni, mert nagyon lámpalázas, és a színpadon nem mindig tudja megmutatni azt, ami benne rejlik. Határozottabban fejezném be ezt. Jakatakataka, jampam, tehát itt legyen egy vége. Ha esetleg megnyerem a versenyt, akkor szeretnék venni egy új trombitát, mert ez az, ami most van nekem, az nagyon régi. Szia! Szeretettel üdvözlünk. Hát nagyon elegáns vagy. Köszönöm. Honnan jöttél? Kárpátaljáról, Mezőkaszonyból. Gondolom Beregszászon tanulsz, nem, zenét? Igen. Nagyon izgulsz? Nem kell Figyelj, izgulni. nehogy izguljál, úristen! Mi nagyon nagy szeretettel vagyunk feléd, és minden egyes hangért nagyon hálásak leszünk. Azért is, hogy eljöttél ide. Elnézést. Kérsz egy pohár vizet? Köszönöm. Zsebkendőt is hozzak. Kell zsebbi? Jó. Köszönöm. Figyelj, majd egyébként itt kell játszanod, mert itt van ez a mikrofon, látod? Figyelj. Én biztos vagyok benne, hogy te egy csodálatos kisfiú vagy. Dani, mielőtt játszol, semmi másra ne gondolj, csak arra, hogy te ezt mennyire szereted, és nem kell semminek megfelelni, csak annak, hogy te azt mutasd meg, hogy te mennyire szereted ezt a gyönyörű hangszert, ami nálad van, jó? Milyen szép hangja van. Egész jól.
Neked nem kell izgulnod többet soha. Annyira jól játszol, hogy felejtsd el, ne izgulj. Olyan szép a hang, és a hangod olyan szép, És gyönyörű. milyen jó a ritmusod. Legyőzted az izgalmat. Ilyenkor kiderül, hogy minden olyan külső tényező, ami béníthat minket, az a zenében biztosan feloldódik. A zenével önmagunkat is gyógyíthatjuk, és vigaszt találunk benne. Mindenki izgul. Én is izgulok. Minden, és nem lehetsz olyan öreg, hogy ne Igen. izgulj, mert a szereplés előtt De nincs rá hozzátartozik. Egyszer Tokióban voltam, ott volt Fischer Anni, és akkor fölhívtam, hogy Anni néni, tetszik jönni a koncertünkre. Azt mondja, jaj András, ne haragudj. Egész éjszaka gyakorolnom kell. Mondom, tehát miért? Hát azt mondja, 70 éve nem tudom megszokni a szintet. Ez vele jár, de amikor játszunk, és most amikor játszottál, nem gondoltál semmire, csak játszottál. Igazándiból egy dologban el kell tudni kezdeni. És az sikerül. És ez a varázsvíz a virtuózok bögréből. Akkor már nem történt nagy baj. Nagyon örülünk, hogy hallhattunk téged. Tehetséges. Zenéjél. Gratulálunk. Gratulálunk, köszönjük szépen, bravo. Köszönjük. Aranyos Megrendítő, nem is az, hogy megható. Megrendítő, és egy nagyon fontos lépcső az ő életében is, mert ugye nem csak a zenével van párhuzam, hanem az élet összes aspektusával, hogyha valami történik velünk, attól függetlenül helyt kell állnunk az életben. És sikerült. Le tudta győzni. Kicsi, én is hallottam Mezőkasszony, egy icipici faluból, de hogy ez neki micsoda sok lehet. Közben a bátyja nem mehet haza, és ő itt van, és itt ül a bátyja, ez fantasztikus. Jó volna neki egy hangszert venni. Néztük a műsort, nagyon ügyes voltál, nagyon tetszettél nekünk, a szüleimnek különösen, úgyhogy úgy döntöttek, hogy szeretnénk téged meglepni egy saját trombitával. Azt mondta még nekem testvérem, hogy ide jövünk egy ilyen találkozóra, úgymond. És akkor behívtak egy szobába, és akkor nem találkozó lett, vagy lett találkozó, hanem ilyen nagy meglepetés, hogy kaptam csodálatos hangszert, amit nagyon köszönök, akik segítettek benne, hogy egyértelmű, hogy most is koncert után majd egyből hazamegyünk, azt ki kell ezt próbálgatni, meg kell ezt megfele szokni. A szüleim nézték a Virtuózok műsorát, és ott látták Danit, ahogy trombitál, és nagyon megtetszett nekik a műsor, és a műsor utáni interjúban hallották, hogy Daninak nagy vágya, hogy legyen egy saját hangszere, és több se kellett édesapámnak, mondta, hogy ő azonnal támogatni szeretné, mert nagyon tetszett neki. És megkerestük Pétert, akinek az édesanyja a zsűriben volt. Igen. És így összehoztuk ezt a... Én felhívtam édesanyámat, az édesanyám felhívott a gyártástól, vagy hát a műsortól a megfelelő kollégát, és tulajdonképpen ilyen gyorsan körbeért a szál. Mi bonyolítottuk le tulajdonképpen a beszerzést, a zenekar, nyilván a támogató ezt kellőképpen segítette, mint mindig, a zenekar irányába, és egyszer csak megérkezett a hangszer, és akkor összehoztuk ezt a kis meglepetéspartit. Poládi Máté vagyok, 19 éves, zongorát tanulok a Liszt Ferenc Zeneművészeti Egyetemen. Kárpátalján születtem, Tiszapéterfalván, egy számomra igen kedves
faluban. Ott jártam zeneiskolában, később Ungváron tanultam. Az ismert helyzet miatt sajnos elég korán el kellett, hogy hagyjam szülőföldemet. 2023-ban kijöttem Budapestre tanulni. 18 éves még nem voltam, és akkor léptem át a határt. Azóta is Magyarországon tartózkodom. Már zeneiskolás korom óta az volt az álmom, hogy egyszer felvételizhessek a Zeneakadémiára. Az elvárási szint nagyon magas, nagy megtiszteltetés, hogy itt tanulhatok. Református templomba szoktam járni, nagyon lényeges része az életemnek. Talán menedék, ez sokszor erőt ad, hogyha bármikor szükséges fordulnom valakihez, akkor ő mindig ott van. Jó napot kívánok! Szia! Köszöntünk, kedves Máté, itt a Virtuózok színpadán, és ugye duplán is köszöntünk, mert hogy Kárpátaljáról jöttél, de már egy jó ideje itt élsz, hogyha jól tudom. Hazajárni tudsz, vagy ez most lehetetlen? Nem tudok hazajárni. Most már nagyon hiányzik otthonom. És a családdal azért tudsz találkozni? Édesanyám, húgom szokott átjönni néha. Nagyon örülök ennek is, hogy legalább így tudjuk tartani élőben is a kapcsolatot. Kérlek szépen, a világirodalom egyik legnehezebb zongoradarabját választottad, egy Schubert dal, Liszt-féle átirata, ugye az Erlkönig, a Villikere. Hát ugye itt egy csodálatos költeményről van szó, Goethének egy balladájáról, ami egy éjszaka vágtató apát állít elénk, ugye lovon, és viszi a halálos beteg gyerekét, és mire eléri a várat, ahová igyekezett, ugye ez egy ilyen középkorias, borongós világ, amiről is most szó van, addigra a gyerek halott. Tehát az utolsó két akkord az már azután hangzik el, amikor mondja a szöveg, hogy és karja közt a gyermek halott volt, és akkor pum, pum. Szóval ez egy rettenetes, erős darab. Parancsolját, akkor add elő ezek után nekünk.
Ezt gratulálok, ez tényleg egy drámai produkció volt. Ebben az is a nehézség, hogy ugye 3 szereplőt kell itt megjeleníteni, mert ugye van az apa, van a narrátor, aki elmondja a történetet, és van a gyerek, plusz maga a rémkirály, ez a gyereknek a képzeletében ugye rémképeket lát, mert szegény lázas és agonizál. És ezeket a rétegeket megjeleníteni, az nem tréfa dolog. Nagyon jól sikerült szerintem. Ez nagyon-nagyon különlegesen jó produkció volt. Ebben nagyon sok évtizedek óta színpadon lévő zongoristának is beletörik a bicskája. Mert én nagyon-nagyon becsülöm benned azt, hogy te a technikai akadályokat belső emocionális erővel oldod meg. Nem az érződik a darab előadásán, hogy virtuóz felfogásban játszod, hanem hogy a drámát találtad meg benne. És azok a hirtelen váltások, amiket meg tudtál mutatni dinamikában, az mind-mind arra utal, hogy te egy elképesztően mély érzelmű ember vagy, és ezt a művészetedben meg tudod mutatni. Ezt nagyon-nagyon köszönöm, hogy ezt megosztottad velünk. Én köszönöm. Én is abszolút egyetértek, és nagyon nagy erő van benne. Nagyon átjön az a szenvedély, és az a súly, amit bele tudsz vinni a zongorába, és a megfelelő pillanatokban ez abszolút kirobban. Kevesen tudják azt a megfelelő energiát a megfelelő helyre adni. Abszolút tetszett. Köszönöm szépen. Mély érzésű fiatalember vagy. A második felénél tudtál engem nagyon magaddal ragadni, amikor úgy éreztem, hogy már minden csak a saját belső hangod által vezérelve adsz elő. Nagyon-nagyon gratulálok, köszönöm. Köszönjük szépen. Bravo. Köszönjük. Bravo. Azt ne felejtsük el, hogy hideg kézzel ezt így elkezdeni. Ezt a nagy zongoristák is úgy szokták, hogy az utolsó darabnak szokták ezt játszani. Addig bemelegednek. Addig bemelegednek, hideg kézzel ezt csak úgy egy eljátszani, Hát ezt bevállalni. Nekem lenyűgöző volt különben. András, azért haza ne vigyed azt az hegedűt. Ne frusztrálj. Egy hegedűm van csak. Meg fogom oldani. A Virtuózok 10. jubileumi évadában kiemelten fontos szerep jut a határon túli magyar versenyzőknek. A Vajdaságból, Erdélyből, a Felvidékről és Kárpátaljáról jelentkező fiatalok közül 20-an kaptak lehetőséget arra, hogy részt vegyenek egy mesterkurzuson a budapesti Tóth Aladár Zeneiskolában, ami után egy a kurzusokat is tartó neves művésztanárokból álló zsűri előtti megmérettetés következett, ezúttal már színpadon. Itt dőlt el, ki juthat tovább, és léphet fel a magyar elődöntőben. Utolsó éves mester is vagyok Kolozsváron a Nemzeti Zeneakadémián, emellett a Pécsi Tudományi Egyetemen hallgató vagyok a Quintessencia Mesteriskolában. Kiskaput keresek a világ színpadaira, hogy úgy mondjam. Még egyszer próbáljuk? A mesterkurzust azt én nagyon fontosnak tartom a fiatalok számára. Legyenek motiváltak, legyenek jókedvűek, kisugárzóan kell nekik segíteni, energiával és elismeréssel. Kárpátaljáról, Beregszászból érkeztem. Beregszászi Kodály Zoltán művészeti iskolába járok. Kárpátalján élek, Csonkapafiban, és Somba járok zeneiskolába. Az egyik leghasznosabb, hogy valaki idegen előtt játszik, tehát én már vagyok egy idegen személy, másik országból jöttek, tehát ez biztos, hogy ennek van egy nagy pszichés jelentősége. Még a sabonóval kell indulnod? Mindegyik tanár mindig egy kicsikét másképp magyaráz. Hogyha én leszek tanárnő, gondoltam egyetemen, akkor én szeretném mind a 3-4 minden összes tanárból így összeszedni, amit hallottam, és azokat is átadni a diákoknak. A tanárnak itt nagyon fontos szempont az, hogy mit ne mondjon el. Egyetlen egy dologra kell figyelni nagyon, hogy ne akarja az ember a mesterkurzuson egy pillanat alatt megváltoztatni a növendéket, hogy ne az legyen a célja a dolog, hogy te fiam, te nagyon rosszul játszod, ez nem így van. Azt kell ilyenkor mondani, amivel tud valamit kezdeni, hiszen a következő nap játszaniuk kell, és valami hasznosat kell beletenniük egy ilyen mesterkurzusból. Játsz lassabban, jó? Nem látja senki a zsűriből, hogy ez 32-et, semmi, játsz lassabban, szabad kadencia, úgy játszod, hogy elbírod.
A mesterkurzus közvetlenül hat az előválogató nyújtott produkciójára. Az utolsó pillanatban még megpróbálom ellátni néhány olyan gondolattal, olyan figyelmi szemponttal, amelyik esetleg megelőzhet egy kisiklást, vagy gördülékenyebbé tudja tenni a produkciót, vagy netán élményszerűbbé. Felvidékről érkeztem, Oroszkáról, egy kis falucska. Ez volt az első alkalom, hogy ilyen nagy színpadon szólaltattam meg a hangomat. Erdélyből, Szilágyságból, Keresztelekről érkeztem a virtuózokba. Már kiskorom óta néztem ezt a műsort, és mindig az volt az álmom, hogy itt szerepelhessek. Nagyon izgultam, annak ellenére nagyon megnyugtató volt a zsűri és a színpad is, és amikor leültem az zongorához, akkor teljesen eltűnt az izgulásom. Nem lehet kifejezni, hogy mennyire jó élmény volt, és hogy mennyire tetszett nekem. Én Szlovákiából érkeztem, Nyitra városából. Eljutottam oda, ahová nem gondoltam, hogy eljutok. Soha nem volt a fejemben az, hogy én valamikor külföldre eljutok. Egész virtuózok egyszerűen brutálisan jó érzés számomra, mert annyi sok élményem lesz, felfoghatatlanul örülök neki, hogy tényleg itt lehetek. Aki zenét tanul és gyakorol, igen, annak ugyanúgy járna egy gyógytornász. Őt érzek benne, a testében is érzek egy feszültséget, és biztos, hogy attól van ez a nem mosolygok, merev vagyok, tehát igen, minden zeneiskolában kellene egy ilyen, ilyen masszőz. Nagyon fontos, hogy a gyerekeknek a mentális felkészítésével is foglalkozunk. Elkezdtél megmozdulni a színpadon. Attól, hogy úgy akarod játszani. Nagyon fontos dolog, hogy milyen gesztusokkal állsz ki. Az egy dolog, hogy lejátsszák a hangokat, és az milyen gyorsan, milyen lassan, milyen zeneiséggel, az is fontos, de az is fontos, hogy milyen a színpadi jelenlétük. A testtartásuk milyen, a testbeszédjük milyen. Most egy újabb fiatal tehetség következik, aki a határon túli magyarok számára rendezett válogatóról jutott be az elődöntőbe. Nagy meglepetés volt nekem ez a gyerek. Hát ő azért szerintem jusson tovább. Igen, nagyon jusson tovább. Gyere ide! Jó, Pasi! Ügyes vagy! Csákvári Bence vagyok, 13 éves, Felvidékről, Ipolyságról érkeztem. Ipolyság város, határmenti kisváros, az Ipoly választja előtt Magyarországtól. Nagyon szépek a tájak, mert körülöttünk hegyek vannak, a Börzsöny, és hát szeretek ott élni. Ajti! Az édesanyám szlovák-magyar fordítónő, szerintem büszke is rám, mindig ezt mondja, és nagyon sokat biztat. Kiskoromban, ilyen 3-4 évesen a Visan, nagyon sokat jártunk le a nagyjékhoz, és rengeteg ilyen kis fahangszerjük volt. Mindig a furuja volt a kedvencem, azzal játszottam a legtöbb időt, és ez így valamiért megragad bennem, hogy elkezdjem tanulni. Hoztam mára neked egy új darabot, Johannes Brahmstól van, a magyar tánc, úgyhogy mindig titkokat néz meg a zenébe, mert a zene teli van titkokkal. Az Ipolysági Művészeti Alapiskolába járok. A tanárom Stella Bartman elképesztően kedves, szerény is, minden diákjához mosollyal és bizalommal fordul, felém is, és egy gyönyörű ember. Még lassabban, hogy szép tiszta tónussal. Az álmom már teljesült azzal, hogy bekerültem, de hogyha már itt vagyok, akkor arra törekszek, hogy ha majd a végén ott állhatok a nyertesek között. Szervusz! Jó napot kívánok! Szeretettel köszöntünk téged. Van egy kótatartó előtted, de üres. Hát elrakom az egyik furuját, hogy ki tudjam a darab közben cserélni. Ja. Soprán és sopranino furujával érkeztem. Tehát 2 hangszeren is. És mit fogsz nekünk játszani? Grigoras Dinikutul, ahol a staccatot. Nagyon várjuk, parancsolj! De jó! Egész cunki.
Ez nagyon jó. Elképesztő. Bravo! Hát, Bence, komolyan mondom, hihetetlen figura vagy. Komolyan. Egyrészt lenyűgöző a kis személyiséged, ez a virtuozitás, követni alig bírtam a fülemmel, csak laholtam utánad, és ezek a váltások, hát meg se rezzentél. Színpadra teremtél, az a lényeg. Annyi örömet adsz azzal, hogy gyakorlatilag te is örömödet leled a zenélésben, ez egy nagyon jó dolog. Én egy marha nagy buliba éreztem itt magamat közben, és beindult a ritmusra a vállam, és az kifejezetten jó, hogy megmutattad a két hangszert. Nagyon virtuózan megoldottad a lerakását, felvevését a hangszernek, nagyon nagy fazon vagy, és igazi showman. Az. Nagyon brilliánsan csináltad, és szerintem a dolog lényege volt az, ami igazán engem megragadott, hogy felszabadultan, örömmel szórakoztattál minket, és azokat, akik hallják a te játékodat, és biztos vagyok benne, hogy nagyon sokan szeretnének majd így furujázni, mint te. Úgyhogy én azt kívánom, hogy ekkora szeretettel tudja csinálni, és ilyen életörömmel későbbiekben. Gratulálok! Ezt az előadást meghallja bármelyik kis srác, kislány Magyarországon, az biztos, hogy kedvet kap a zenélésre. Kihozta a maximumot a hangszerből. Igen.